Aki teheti, feltétlenül nézze meg az előadást. Márai Sándor életével és munkásságával ismerkedhetett meg az érdeklődő közönség decemberben Brüsszelben az Európai Parlamentben szervezett Márai Sándor a Kassai Polgár című kiállításon. A budapesti Petőfi Irodalmi Múzeum márai hagyatékából összeállított tárlat bemutatásának a kezdeményezője Mészáros Alajos, az MKP európai parlamenti képviselője volt. Ha akarnám, se lehetnék más, mint magyar, keresztény, polgár és európai. Vallotta magáról a 20. század egyik legnagyobb gondolkodója, a kassai származású Márai Sándor, akinek neve nem csak a magyarok körében és Európában, hanem világszerte ismert. Műveit több mint 10 nyelvre fordították már le. Rengeteg a történeteiben, a könyveiben a szenvedély, és olyan fajta olvasmányok ezek, amiket az ember egy este elolvas. Ja som sa stretol s ním ako s veľkým polyglotom, ktorý ovládal veľa jazykov, čo ma fascinovalo. Pripomínal mi Schliemanna a to mi bolo vždycky sympatické. A som rád, že vlastne táto výstava je dnes v Európskom parlamente, kde sa môžeme bližšie jednak zoznámiť, z akého prostredia pochádzal, čo všetko prežil, čím všetkým prešiel. 89 után a márai könyvek is bejöttek Erdélybe, és hát remélem, hogy a többiek nevében is mondhatom, hogy olvassuk. Ezt a mágiát, melyre végül is oda kell állnia minden embernek, aki az igazat akarja, ketten rakják. Márai Sándor a Kassai Polgár című kiállítás megnyitóján az Európai Parlamentben az író írásművészetét Schöpflin György, a Fidesz európai parlamenti képviselője méltatta. Márai írásművészetének a lényegét így fogalmazta meg. Gondoskodjon az ember arról, hogy amit ír, az szépen írja, és érthetően írja. Gondoskodjon az ember arról is, hogy amikor ír, és nem csak irodalomra gondolok, akkor a saját énjét is fejezi ki ezzel. Harmadrészt, hogy gondoskodjon arról is, hogy legyen valami rálátása a társadalomra, a világra, az emberi életre, és hogy itt vannak erkölcsi tények, vagy tényezők, van egy tét is. Márai stílusa, nyelvezete nehezen adható vissza más nyelveken, véli Schöpflin György. Magyarul Márait azért érdemes olvasni, mert a stílusa fantasztikus. Gyönyörűen írt. És hogyha mindenki ilyen szépen írna, akkor lehet, hogy Magyarországon másképpen élnék meg a napi valóságot. Külföldieknek szerintem azért érdemes olvasni Márait, mert kapnak egy rálátást arra, hogy az ő korabeli közép-európaiak, esetben magyarok, hogyan gondolkodtak. Külföldi olvasó, legyen az bárki, azt hiszem, hogy elsősorban ezt a márai típusú gondolkodást sajátíthatja el, nem muszáj, hogy kövesse, ami igazából abból áll, hogy miből áll a férfiasság, hogy mik azok a férfi erények, amiből férfi lesz. Márai Sándor mindig azt vallotta magáról, hogy ő magyar ember, keresztény ember, magyar polgár, de emellett egy európai ember is. Mindenütt ezt az eszmélyiséget vitte, és hogy ez erre befogadó volt mindenki a világon, hogy ez az eszme, amit ő vitt, hogy ez helyes volt, és ötvözve a helyi értékeket, a nemzeti értékeket, és az európai értékeket, és a világ pozitív értékeit, hogy ez helyes volt, erre a legjobb példa az, hogy a műveit mindenütt pozitívan fogadták, és ma egy reneszánsza van Márai Sándor művei újra publikálásának. A budapesti Petőfi Irodalmi Múzeum által közzétett feljegyzések szerint a kassai európai, majd világpolgár Márai 1988 után újra európai íróvá lett. Olaszországban 100 000 példányos sikert ért el a Gyertyák csonkig égnek című műve, majd egy évvel később Németországot is meghódította, ahol könyvei több mint 1 millió példányban jelentek meg. A múzeum 1931 és 2010 között 350-re teszi a márai művek külföldi megjelenésének a számát. A Márai Sándor a Kassai Polgár elnevezésű kiállítást 2013-ban több délszlovákiai városban, többek közt Kassán és Rozsnyón is bemutatják.